a fiatalság az nem életkor kérdése. Egykor Fejtő Ferenc vagy Göncz Árpád volt a legfiatalabb itt a kertbe, vagy Kosári Domokos, és most szeretettel köszöntök egy kis nagy embert, a mai találkozó vezérszónokát, a lélekben szerintem közülünk ő a legfiatalabb, akit fölhívtam, mert úgy tudtam, hogy Amerikában van, és mondom, hogy Ágika megjött már Amerikából, azt mondja, igen, egy órája érkeztem, mondom, ja, akkor gyorsan teszem, hogy akklimatizálódjon, azt mondja, nyugodtan beszélhetünk, egy könyvbemutatón vagyok. Mondom, de akkor holnap reggel fél, nem, nyugodtan, mondom, és jön, holnap 100, természetesen itt a helyem, mint nagyon sokszor eddig. Köszöntöm a színpadon Heller Ágnest. Köszönöm szépen a megtisztelést, köszönöm, hogy meghívtak ide, de úgy kell kezdenem azt, amit mondani akarok, hogy ez minden szárszói találkozó közül a legszomorúbb. Miért olyan szomorú ez a találkozó? Akkor gyűltünk itt össze, mikor az országunk mélyrepülésben van. Akkor gyűltünk itt össze, mikor a Hungarowingsnek a kapitánya szakadékba viszi az országot. Egy olyan szakadékba, amelyben nem csak ő lesz öngyilkos, hanem mindannyiunkat magával visz. Mindannyiunkat meg akar ölni öngyilkosságával. Ebben a szomorú pillanatban valami másra van szükségünk, mint egy karizmatikus vezetőre. Sokan beszélnek karizmatikus vezérről, hogy azt kell nekünk, szerintem nem kell karizmatikus vezér nekünk. Egy olyan világban, olyan időben, amelyben az emberek nagyobb nyomorban élnek, nagyobb többsége nagyobb nyomorban, mint hosszú idő óta először, ahol tönkreteszik az oktatást, egyetemoktatást, a középiskola oktatást, a fiatalok egy nagy része külföldön akar tovább tanulni, és nem lesz, aki nekünk adót fizet, nem lesz, aki majd fedezni fogja a most itt ülő középkorúaknak a nyugdíjait. Egy olyan világról beszélünk, amelyek a kultúra szenved, pénztelenségtől, mondhatnám, támogatatlanságtól szenved. Egy olyan világban, ahol korrupció van, és nem csak a vezetők korruptak, mert a korrupció az intézményes, hanem korrumpálják az egész magyar közönséget, mindenkit korrumpálnak. Egy ilyen időben szerintem nem karizmatikus vezetőre van szükség. Egy ilyen időben 1000, 10 000, 100 000, 1 millió hazafira van szükség. Hazafiakra lenne szükségünk. Ki a hazafi máma? Mindig más a hazafi. Háborúban más hazafi, békében más hazafi, jól menő időkben és rosszul menő időkben más a hazafi. Ki nálunk most Magyarországon voltak éppen a hazafi? A hazafi Magyarországon most az, aki mindent háttérbe szorít a haza üdvével szemben. Ez egy kicsit romantikusan hangzik, de nem baj, ha kicsit romantikusan beszélünk manapság. Az a hazafi, aki normális időben arra törekedne, hogy ő legyen a miniszterelnök. Nincs természetesebb ennél. Ma azonban nem erre törekszik, hanem mindenkinek átadja a helyét, akit jobbnak tart magánál. Minden más időben természetes, hogy az ember jövedelemre akar szert tenni, és a pozíciót erre felhasználja. A mai világban most a hazafi nem ezt fogja tenni. A mai világban egy hazafi föl fogja áldozni azt is, amit mond, hogy valahogyan kikerüljön ez a repülőgép abban a zuhanó repülésben, melyben bevezették. Egy normális időben egy ember nyugodtan számon tarthatja, mit mondott valaki róla 5 évvel ezelőtt. Vagy mit mondott valaki a barátjára 5 évvel ezelőtt. A mai pillanatban erre nem szabad emlékezni. A mai pillanatban el kell felejtenünk azt, hogy mit mondott XY rólunk 5 évvel ezelőtt, és a barátunkról 5 évvel ezelőtt. Egy normális időben tökéletesen rendben van, hülyek vagyunk a pártunkhoz. Párthűség nagyon fontos dolog. A mai időkben azonban vannak fontosabb dolgok a párthűségnél. Mai időben hűtlenek lehetünk a pártokhoz, akkor, ha azt hiszük, hogy ez az ország javát szolgálja. A normális időben természetesen nagyon fontos, hogy különböző világnézetünk van másoktól. Hogy nekünk ez a világnézet, másnak az a világnézete, ezért természetesen nem tudunk összefogni egymással. A mai világban ez nem lehet akadály. A mai világban a hazafi azt tudja, hogy bár nagyon fontos a világnézete, bár minden békeidőben, normális időben
ezt támogatná, csak ezt követné, ebben az időben, most és ebben a pillanatban, vészhelyzetben a hazafi ezzel nem törődhet. Azzal, hogy nem törődhet azzal, hogy másnak milyen a világnézete. 2 történelmi esemény van az életemben, amikor ez a hazafiság uralkodott az egész országban, vagy némely emberben. Az egyik alkalom 1956. októberre volt, amikor mindannyian tudtuk, hogy mi ellen vagyunk, és nem volt olyan fontos, hogy mi mellett vagyunk akkor. Akkor együtt tüntettünk, kisgazdákkal, parasztpártiakkal, szociáldemokraták, kommunisták mind együtt tüntettek. Akkor a Szovjetunió jelenlétel egy szabadságról volt szó. Szabadság fontosabb mindennél, mert a szabadságban el lehet dönteni, hogy mi a világnézetünk, kivel állunk szóba, vagy kivel szövetkezünk. De amíg nincs szabadságunk, ezt nem tudjuk eldönteni, nincs rá meg a lehetőségünk. A másik egy nagyon szubjektív történet, családom története. Arról van szó, hogy valamikor a Kádár-korszak tetőpontját Magyarországon házi őrizet alá helyezték az úgynevezett maoista összeesküvőket. Ezek a mao összeesküvők egész fiatal emberek voltak. Férjem Fehér Ferenc azt mondta, ez tűrhetetlen, valamit kell tennünk ez ellen, mert nem szabad, hogy ezeket embereket esetleg letartóztassák. Mire azt mondtam, teljesen igazad van, Ferikém, mert hát természetesen a Kádárikkal szemben minden kit meg kell védeni, de mondtam, ezek még rosszabbak Kádárnál is, az acélnál is. Hogy kellhetsz a védelmére azoknak, akik még Kádárnál és az acélnál is rosszabbak? Feri egy idézettel válaszolt, ma még egymást összetévesztjük, holnap egy leszünk, észre se vesszük. És akkor ez meg is történt. Holnap, azaz másnap, azaz a 70-es években már együtt voltunk és észre se vettük. Együtt voltunk azokkal, akiket jól ismertek, Harasztival, például ugye ez egy csoporttal, vagy Dalossal, ugye a 70-es években Dalossal, meg Harasztival már egy voltunk, és észre se vettük, hogy annak idején azt hittük, hogy nem tudunk egymással szót érteni. Végül tudtunk egymással szót érteni, és ennek megvolt az eredménye, egy ideig megvolt az eredménye, később ezt az eredményt elvesztettük. Ezt szerettem volna nektek mondani, és azért mondtam ezt, mert körülnéztem az itt ülők között. És mert így volt, ugye, kedves barátaim, tisztelt ellenfeleim, volt módom körülnézni. Az itt élők nem tudtam ugyanazt mondani, mint egy tüntetésen, ahol olyanok vannak ott, akik más generációhoz tartoznak, más hagyományaik vannak, és más múltjuk van, hanem körülnéztem, és azon hiszem, kik vannak itt körülöttem. Pontosan azok vannak körülöttem, amik azt mondják, ezzel nem, azzal nem, ez ezt mondta rólam, az azt mondta rólam. Elfelejtetted, hogy mit mondott az 5 évvel ezelőtt? Nem emlékszel rá, hogy rólad mit mondott ez 5 évvel ezelőtt? Igen, kedves barátaim, tisztelt ellenfeleim, nem emlékszem rá, mert nem szabad erre emlékezni. Most nem. Majd, ha kikerültünk a szakadékból, és ugye, amivel bevitt bennünket a Hungáro Vinknek a kormányosa, utána elkezdünk újra emlékezni. Most legjobb, ha erről elfeledkezünk, mert tudnunk kell, és ez egy emlékezet, hogy a haza milyen állapotban most. Ezt tudjuk, erre nem kell emlékeznünk, az itt van velünk. Ezt tapasztaljuk, ezt látjuk napról napra. Magunkon, másokon, mindenkin látjuk napról napra. Tehát nem szükséges ez emlékezni. Holnap, ha más lesz a helyzet, akkor visszajöhet az emlékező tehetség, és haragudhatunk egymásra, és mondhatjuk, hogy ellenfelek voltunk, talán leszünk megint, de most igaz, amit Feri mondott. Tegnap egymást összetévesztettük, holnap egy leszünk, észre se veszünk. Köszönöm szépen! Bravo.